Iskola bezárásokkal kapcsolatban itt igazából senki nem foglalkozik azzal, hogy ezt a dolgot meg lehetne egyáltalán oldani. A Montessori Mária elvek alapján fölépülő iskola rendszer hosszú évek, sőt évtizedek óta föl van készülve olyan stratégiára, hogy az olyan kislétszámú osztályokat és kislétszámú iskolákat is biztonsággal tudja oktatni, amelyre Magyarországon is most egyre nagyobb szükség lenne. A világon mindenütt, így Indiától Amerikáig előfordultak ezek a problémák már korábban is. Az iskola rendszer biztosítani tudja azt, hogy a meglévő kis költségvetésből ugyanúgy fönn tudják tartani ezeket a létesítményeket. Itt a lényeg az, hogy a tanári karnak nem szükséges mindig minden iskolában egy azonos időben ott lenni, hanem a tanárok az iskolára menve az oktatásokat egy külön program szerint végzik, és így a diákoknak lehetőségük van a saját környezetükben tanulni. Ennek a módszernek a továbbfejlesztett része az, hogy ugyanígy a gimnáziumokat és a szakiskolákat is el lehet vinni ezekbe a falvakba, és nem számít az, hogyha egy iskolában összesen 15 tanuló van, vagy esetleg 8 tanuló, mert azoknak a diákoknak is ugyanúgy le lehet adni ezt a tananyagot. A fenntartási költség az egyébként is meg fog maradni, hiszen az épületeket hiába csukják be, utána oda senki nem fog menni, nem tudják kiadni bérbe, hiszen ezekben a kisvárosokban vagy falvakban senki nem fog tudni beköltözni, hiszen az emberek máshova mennek dolgozni.